Nem jár a gonoszok tanácsán. Szükség néktek újonnan születnetek. Mert aki megnyer engem, nyert életet, és szerzett az Úrtól jó akaratot. Ó Isten, állíts helyre minket, és világoltasd a te országot, hogy megszabaduljunk. Aki mindvégig megáll, az megtartható. Az igének pedig megtartói legyetek, ne csak hallgatói. Molnár János. Boldogok azok a szolgák, kiket az Úr, mikor hazamegy, vigyázva talál. Barát Csilla, a harmadikosok, a végzős osztály osztályfőnöke. A szeretet és hűség ne hagyjon el téged, kösd azokat a nyakadba, írd fel a szíved táblájára. Így találsz kedvességre és jó indulatra Istennél és az embereknél. Az Úr áldását kérjük tanárnő életére. Verőfényes nyárvégi reggel. Angol tábor első órája, énekóra. Akkor még nem sejtettem, mi vár rám 2 év múlva. Igen, így kezdődött. Így kezdte az Úristen 3 évre összefonni a ti és az én sorsomat. Bár gondjaimra igazán itt tartózkodásatok utolsó esztendejében bízott titeket, amikor is én lettem az osztályfőnökötök. Ha azt mondanám, könnyű volt ez az év, nem mondanék igazat. De azt bátran kimondhatom, hogy volt számos alkalmunk tanulni egymástól is, és Istentől is. Hálás a szívem ezért, a sok áldásért, amivel rajtatok keresztül megajándékozott az Úr. Sok szeretetet kaptam, és hiszem, éreztétek, ez a szeretet nem volt egyoldalú. 34 ifjú felnőtt. Mind egyedi. Mind Isten ajándéka. Jó volt közelről is megismerni titeket, bepillantást nyerni életetekbe, mindennapjaitokba. Köszönöm az őszinteségeteket, amit olyan sokszor tapasztaltam. Köszönöm a vidám perceket,
Köszönöm a komoly pillanatokat, az együttnevetést, az együttsírást. Szép lassan olyan mélyen bevéste atyánk a szívembe a neveiteket, hogy kitörölhetetlenül szállást vegyenek ott. Soha nem felejtelek el titeket, első osztályomat. Olyan sok gondolat maradt kimondatlan, de bíztat a tudat, nem végleg búcsúzunk. Hadd helyezzem a szívetekre Jeremiás könyve 29. és 30. részének válogatott verseit, amit nem először hallotok tőlem. Mert csak én tudom, mi a tervem veletek, így szól az Úr. Békességet és nem romlást tervezek, és reményteljes jövőt adok nektek. Ha segítségül hívtok, és álhatatosan imádkoztok hozzám, akkor meghallgatlak benneteket. De azért ne félj, szolgám Jákob, így szól az Úr. És ne reszkess, Izrael. Én veled leszek, és megszabadítalak. Küzdelmes időszak áll mögöttetek. De elhamarkodottság lenne azt állítani, hogy a jövendő kevésbé lesz az. Kívánom, szüntelen mennyei atyánk vezesse utaitokat, egyedül rászegezzétek a tekinteteteket, mindig az ő akarat érvényesüljön életetekben, és tapasztaljátok meg, milyen az, amikor ő a minden a mindenekben. Végezetül engedjétek meg, hogy felolvassak egy versrészletet, ami arról szól, hogy akkor lehetsz csak igazán boldog, ha az Istentől számodra kijelölt helyed megtalálod a világban. Hová az Isten állított, bizonnyal az a te helyed. Csak ott lehet ő pajzsod, csak ott lehet mindig veled. Áldást, ha kíván adni rád, a földön szerte nem keres, csak ott keres a helyeden, s jaj néked, ha az üres. Áld meg hát híven helyedet, akármilyen súlyos a kereszt, s ha tűz próbálja hitedet, ne óhajtsd elkerülni azt. Ne nézz sóvárogva másfelé, hatán helyed igénytelen. Dicsérd az Urat éppen ott, az elrejtett, kicsiny helyen. Így kívánom Isten áldását az utaitokra. Vigaszt. Azért sok hála, köszönet minden elvetett jó magért, a megtanult küzdés jogáért, a küzdelem értékeiért. Hogy itt születtünk, élhetünk, és hogy hazánk van, otthonunk, én hálát érzek mindenért, azért is, hogy itt vagyunk. Köszönjük szívből a napot, köszönünk kedves szavakat, mert öregszünk lassan, biztosan, és a szép szó is egyre fontosabb. Ismét elmúlt egy esztendő, mely a mi életünkben egy 3 éves korszakot zár le. És hogy mi történt ez alatt? Talán felnőttünk, talán nem. De annyi bizonyos, hogy érettebbek lettünk. Kaptunk hideget, meleget. Tanultunk jót és rosszat. De úgy szomorú, mint vidám pillanatainkban tudtuk, sosem vagyunk egyedül. Istenünk irányította lépteinket. Védett a bajban, velünk volt félelmeinkben, segített hordani lelkünk sokszor nehéz terheit. Visszatekintve viszont be kell valljuk, szégyenkeznünk kell amiatt, hogy hányszor hitetlenkedtünk, hányszor engedetlenkedtünk vele szemben. Áldott legyen. Jáma, hajtja a vére, kenyér gurul a lába előtt, vagyon gurul a vágya előtt, hírnév, dicsőség álma előtt. Rohan utánuk éveken át, a fogyó úton, életen át, 100 utcán, téren, 1000 veszélyen, millió isteni bánaton át, gyönyörű szépen és balga bután, fut az ember az élet után. És szárnya nagyon, guruló szívét csak, hogy elérje, hogy fut utána, hull bele vére. Ott fut az utcán, ott fut a téren, egész világon, sok ezer éven.
sok mérhetetlen keresztre írott szenvedésen át, hulló igével, kiontott vérrel, viszonzatlan, mély szerelmével fut az Isten az ember után. Visszanézel a megtett útra, mit jártam eddig, beléd fogózva, a szívem hálás, magasztal téged, köszönök minden, Jézus te néked, ha visszanézel a fájdalomra, csodára szépre, s vidám napokra, a szívem hálás, magasztal téged, köszönök minden, Jézus te néked, könnyű szememben, sok hűtlenségem jut az eszemben, a szívem hálás, magas minden, Jézus te néked, ha visszanézek, jövőn is látom, hogy vár a célnál, égi barátom, a szívem hálás, magasztal téged, köszönök minden, Jézus te néked. Falakban dobognak a beépített kövek. Isten, ha akarja, a köveket dobogtatja meg a szívek helyett. Dobognak, dobbanásuk lassan áthat, felmelegíti dermet véremet. Lassan megértem a beszédjüket. Mi kövek voltunk, rossz, rideg kövek, kemény kövek és haszontalanok. Hevertünk 7 országban szerte-széjjel, vad éleinkbe ütközött a nap. Horzsoltuk az éjszaka bársonyát, véresre törtük vándorlábait, hevertünk külön-külön szerte-széjjel, egymásról alig tudtunk valamit. És nem álmodtunk templomról soha, de jött egy ember, törékeny, beteg. A lelke égett, a szíve dobogott. Az az ember templomról álmodott. Tudta, kövek hevernek szerte-széjjel. Tehetetlenül, haszontalanul, vadul, otrombán és formátlanul. Elindult a köveket megkeresni. Az az ember keresett, és megtalált, és azt mondta nekünk, ti templom lesztek. Falakká fogtok összeállni, és visszaverítek az ige hangját, és visszazengitek az orgonát. Az imádkozó nagy nyomorúságot, és az állított szárnyaló énekét szent nyugalommal veszitek körül. Halkan dobogni fogtok a falakban. Isten, ha akarja, a köveket dobogtatja meg a szívek helyett. Így szólt hozzánk a templomépítő, így beszélnek ma hozzánk a kövek. Iskolánk nem csak egy szellemi otthon, hanem valóságos intézmény, épület is, melynek fenntartása, karbantartása, működtetése folyamatos munkát igényel. Épületünk és udvarunk nem lenne ilyen rendezetten szép, ha nem lennének emberek, akik ezért dolgoznak szívvel, lélekkel. Az ő háttérben folytatott munkájuknak köszönhetjük, hogy biztonságban és kényelemben, szép környezetben tölthettük itteni éveinket. Gyurkó Margit, könyvtáros. Szegedi István, Szegedi József, gázkarbantartó. Fábián Zoltán, rendszergazda. Smer Lida, Krajner Erzsébet, Nagy Éva, Derecskei Ildikó, kertésztakarító. Lenykó Tibor, Molnár Ferenc, Fancsik Balázs, Olasz Pál, őrök. Besenyei Erzsébet, Bodnár Anna, Buda Anita, Füzes